Figyelj oda! Hogy mozdulni akar, fenn a kezed. Gyerünk! Ne engedd! Hopp! Szép! Nem fordulsz ki! Hol vagyok? Nagyon jó! Fenn van a kezed, fenn van! Baljobb! Vissza! Bemész rá, visszajössz! Hozzám mész! Gabi, hátsólábos! Gyerünk! Testre! Vigyázz a védelemre! Testre ugyanez! Fenn van, Peti! Nagyon szép, Gabi, ez így jó, amit csinál. Testre! Nem kell győzölni, nem lett a vasalomban. Vigyázz! Nagyon Baljobb! Tovább! Ez az, testre! Ez súlyból megoldozás, jó? Fenn van a kéz, nem fordulsz ki! Nagyon szép, ez az. Gyönyörű szó. Nagyon Szép, Ne állj meg. Amíg áll, ne áll. Keresünk a